A hagyományoknak megfelelően ismét iskolabőrzét rendeztek a szakmaközi művelődési házban csütörtökön. Ez alkalommal a középiskolás fiatalokat várták, akik tájékozódhattak a továbbtanulási lehetőségekről. A standoknál felsőoktatási intézmények és OKI és képzések képviselőinek tehették fel kérdéseiket a diákok. A bőrze egyébként minden évben évvégén kerül megrendezésre azért, hogy a fiatalok még a pályaválasztási időszak előtt átfogó képet kapjanak a továbbtanulási lehetőségekről. Ezek kellenek. Ja, meg hazafelé, azért most a feliben valakom egy darabig csak leakadtott az árvorkára, akkor jött a végés, úgy igazgat Kovács, jól, József, ugye találkoztunk, de nem tudtam, hogy így név szerint be azonosítani. Megvett a polgármester úrnak a szót. Köszöntöm kiskonferencét a polgármesterét, és felkérem, hogy nyissa meg a bőrzét. Intézményi vezető, asszonyok, urak, kedves intézményeket, képviselők, kedves diákok, kedves konstisok, uram, nekem mindig egy picit. Tiszteltek, köszöntök mindenkit. Minden ember tehetséges, és az igazi feladat nem tehetséges. Úgy gondolom, ez a legfontosabb része ennek a felső fokú bőrzének, hogy mindenki találja erre az elmúlt esztendőkben, ez a kiállítás megvalósuljon Kiskunfélegyházán.
Tudjuk mindannyian, hogy gyorsan változó, fejlődő világunkban évről évre változik a munkaerőpiac, hiszen napjainkban nagyon fontos összhangot találni a felsőoktatási szakirány kiválasztás és a későbbi elhelyezkedési lehetőségek között. Előre kell tehát gondolkodni, és ebben az előre haladó, előre látó gondolkodásban van nagyon nagy szerepe ennek a mai rendezvénynek.